Sziasztok! Folytatjuk a Sördoktor adásokat, és egy olyan sörfőzde elemzés lesz ma, amelyet még nem gondoltam egészen át. A Spárban találtam nemrég ezeket a kőszegi sörös söröket, és gondoltam, hogy hát akkor teszek velük egy próbát, még nem kóstoltam őket, viszont az nagyon különleges, hogy a sörök egyébként egy bécsi ászok és egy belga blond, azt írják magukról, hogy 1896, 2016, ugye 896-ban alakult szerintük a kőszegi sörfőzde, és 16-ban volt elvileg egy újjá alakulása ennek. Rajta is van a címkén egyébként egy korabeli kőszegi sörfőzdés, mondjuk úgy, hogy milyen neve ennek? A számlákon meg a fejléc, ez az. Levéltárban sok ilyet lehet találni, én is találtam már jó sokat, és amíg ezt különlegessé teszi, hogy ugye, ha rákeresünk a neten, hogy kőszegi sör, akkor oda navigál egy honlapra, ahol ott van ezeknek a bemutatója, ezek alapján 2016-ból. Viszont, ha a forgalmazót megnézzük, akkor azt találjuk, hogy De Wolfer Kft. Tehát, hogy az a cég forgalmazza őket, aki a De Wolf söröket, vagy Wolf sörök. Nem régóta látom őket a piacon, még nem nagyon tudom a nevüket, de tudom, hogy van valami ilyesmi új sör a magyar piacon. Az e-beszámolón ránéztem, de ott 2022-es csonka üzleti év van fent egyedül, ráadásul úgy, hogy egyetlen egy fő van alkalmazásban a cégben, maga a tulajdonos. A befektetett eszközök azok 10 millió körül vannak, az alaptőkéje is 10 millió. Ez vagy egy nagyon pici sörfőzde, vagy inkább egy gerilla főzde, esetleg egy cég, ami csak kereskedik a termékekkel, esetleg birtokolja jelenleg a kőszegi sör márkanevet. Hiszen ha megnézzük egyébként, és most direkt nem vágom be, hanem csak mondom, akkor az értékesítésük 22-ben áprilistól decemberig 25 millió forint volt, ebből anyagi jellegű ráfordítás volt a túloldalon 23 millió, bérjellegű, vagy bérköltségük összesen 257 000 forint volt az egész évre, tehát hogy a tulajdonos nem is vett ki belőle pénzt, ami azt jelenti, hogy valahonnan máshonnan kapja a jövedelmét értelemszerűen, és adózott eredmény mínusz 12 000 forint, tehát hogy ez alapján a De Wolfer Kft., ami ezt forgalmazza, az valóban csak forgalmazónak tűnik, esetleg márkatulajdonosnak. Viszont ugye én nyáron sokat kutattam levéltárban a hazai sörfőzdék történetét, majd egyszer talán eljutok oda, hogy meg is írjam. Ez most még picit messze van, el sem merem mondani, hogy heti hány órában dolgozom jelenleg. A lényeg, hogy ez a kőszegi sör, ez azért egy picit járjuk ezt körül. Tehát ugye az üvegen az van, hogy 1896-ban alakultak, így mutatom nektek. Na már most én előkerestem a kompasszokat, ezt az Arcanum adatbázisban bárki megteheti, aki előfizet az Arcanum hozzáférésre. Ha valakit érdekelnek a régi dolgok, akkor ezt érdemes megtenni. Ingyen reklám Arcanum, majd kérem vissza. A kőszegi sörfőzdét, egészen pontosan most az 1895-ös kompaszt nézem. Ugye a kompassz az a iránytű, összegyűjtötte Magyarországon a 70-es évektől minden egyes évben az összes hazai részvénytársaságot és annak a főbb adatait. És ez fantasztikusan jó forrás gazdaságtörténetben, pláne így, hogy online kereshető módon elérhető. A kőszegi sörfőzde 1894-ben alakult, nem 6-ban, 4-ben, 100 000 forint alaptőkével. Ez akkoriban egy viszonylag szerény alaptőkének minősült. Ugye véletlenül se keverjétek össze az 1894-es forintot a maival, az egy ezüst standard, egy ezüst alapú valuta volt, amit egyébként 2 évvel korábban, 92-ben 92-ben jött ki az a törvény, ami értelmében 900-ban át kellett mindenkinek konvertálni a valutáját koronára, és onnantól korona volt, a pénz nem. Majd utána jön az első világháborús infláció után a pengő, majd a második világháborús infláció után az a forint, ami ma van. No de, itt az első
cégnél, tehát 100 000 forint volt az alaptőke, és igazából az igazgatóság tagjai között nincsen senki országosan nagy nevű vállalkozó, viszont nagyon sokan vannak az igazgatóságban, így legalább 20 fő van, most nem számolom meg. Tehát ez mind arra utal, hogy ez egy nagyon pici helyi kezdeményezésként indult el. És működött önálló pici részvénytársaságként, majd milyen érdekes, az 1927-es Kompassz már valóban azt hiszi, hogy 1896-os a cég. Ebben nem menjünk bele, a korábbi egyértelműen mondja, nyilván ha 96-os lenne a cég, akkor a 95-ös Kompaszban már nem lehetne benne, zárójel bezár. Itt is egyébként még, tehát 1927-ben nagyon szerteágazó az igazgatóság, és nincsen benne országosan ismert szakember. Majd, egyébként azért izgalmas a 27-es év, mert az én tudomásom szerint a Budapesti Kőbányai Polgári Serfőző és Szent István Távszerművek Részvénytársaság ebben az évben vonta érdekkörébe a kőszegi serfőzdét, ami egyébként nagyjából ugyanekkortól Kőszegi Sörfőzde és Malátagyár RT néven üzemelt, majd 1934. március 27-től kezdve már Soproni és Kőszegi Polgári Sörfőzdék RT néven üzemelt, ami egyértelműen jelzi, hogy a Kőbányai Polgári Sörfőzde az bevonta az érdekkörébe és egyesítette a Soproni Sörfőzdével. És nyilván ennek révén, ide is van írva, hogy 34. január 1-én olvasztották be a Nyugat-Magyarországi Serfőzde és Malátagyár RT-t, magyarán Sopront, illetve előtte fél évvel, 33. május 29-én, akkor igen, az picit több mint fél év, még le is csökkentették az akkori alaptőkét a felére 60 000 pengőre, ami egy rendkívül alacsony szám. Egy gőzhajó, egy használt 15 éves gőzhajó ért akkoriban 90 000 pengőt. Persze ez mai szempontból nem jó összehasonlítás nektek, de én, aki a hajózás történetet kutatom, én ez alapján azt mondom, hogy a 60 000 pengő az rendkívül alacsony alaptőke. És így, mint a kőbányai kvázi érdekkörébe tartozó céget, majd az államosítás után ugye lényegében megszüntetik a kőszegit is, amennyire én tudom, és 16-ban alakul újjá a brand, és az alapján, hogy a De Wolfer Kft. Az, aki most ezeket a söröket szállítja nekünk, arra következtetek, hogy ez a 16-os alapítás kifulladt. Na de eddig a bevezető, és akkor nézzük meg ezt a két sört. Az első az egy bécsi ászok, azt írják róla, hogy Európában is ritka sörtípus, kőszeg egykori tradicionális íze, az osztrák-magyar monarchia egyik kedvelt sörfajtája volt. Lehet, hogy így volt. Amit én látok egyelőre, az az, hogy a cseh pilzeni az mindent vitt, pláne a század második felében Magyarországon. És még a 20-as években, amikor megtaláltam sörfőzdei naplókat, és abból visszafejtettem a recepteket, amiket majd egyszer megosztok veletek is, talán, azok is abszolút a csehes vonalon mennek, és nem a bécsi ászokos vonalon. Tehát amit én látok az az, hogy a bécsi ászokos vonal az a 19. század első fele, és ahogy Miksa, ahogy Miksa főherceg, Ferenc József öccse mexikói császár lett, úgy kikerült Mexikóba a bécsi ászok, és ott befutott egy sajátos karriert, és a mai napig a mexikói kukoricás láger az kvázi ennek az utódja. De itt Közép-Európában a bécsi ászok a század második felében már nem nagyon tudott labdába rugni, ugyanis a bécsi ászoknak az volt a különlegessége eredendően, hogy egy nagyüzemi lágersör volt. Tehát ugye egyesítette az angol malátázást a közép-európai technológiákkal, viszont a pilzeni, ami először tudott az üvegpoharakkal együtt ugye nagy karriert befutni a nagyon világos színével, az teljesen kiszorította a bécsi ászokot, és Magyarországon is inkább ami barna sör volt később, az kőbányai Szent István Porter, stb. Tehát nem a bécsi ászok jött vissza. Bocs. Persze lehet, hogy tévedek. Na de nézzük a sört.
Hát egy kicsit ez próbálkozik a futással. Ha hagynám neki, akkor ki is jönne szépen. Na nézzük. Szóval jól van karbonizálva. Ugyanakkor, hát ennél én tükrösebbre számítottam. Ha valaki bécsi álszak sört csinál és ilyen ködös, akkor az nem bécsi álszak sört csinált, hanem egy Keller bírt. Szóval nagyon ködös, a habja az rendkívül nagy buborékú és nagyon könnyen elillan, kb. Mint egy Coca-Cola. Tehát, hogy nem. Ez megjelenésében eddig nem hozza azt, amit hoznia kell. Az árnyalata egyébként nem lenne rossz. Nagyjából itt kell lennie a bécsi ászoknak, csak ugye sokkal szűrtebben kéne lennie. Illatában van egy nagyon intenzív dió íz. Ez a karamüncheni egyes maláta esetleg. Nagyjából annak az aromatikája jön. Egy ilyen száraz, jó picit talán nedves dió. És ennek a felhangjai jönnek. Tehát mint a Szent András Black Rose-nak nagyjából olyan illata van, sokkal visszafogottabban. Ízben is ez az ízkomponens jön. Ízében egészen letisztult. Tehát, hogy igen. Nagyon bántó ez a karamell íz, mert ugye a bécsi ászoknál lehet 100% bécsi malátával is dolgozni, a dekokció a lényeg, egy kicsit oda kell kapatni az alját, és a cukrok karamellizálódása adja a színmélyülést. Nem pedig a kara müncheni maláta például, nem tudom, az van-e benne, de arra emlékeztet az illata. Nagyon ez az égett kenyérhéj illat és íz jön még belőle, ami hiba ennél a stílusnál szerintem. Persze a BJCP-ben lehet, hogy van ilyen, hogy kicsi pirítósosság megengedett, szerintem sok. Maga a sör ízében egészen korrekt, erjedési hiba nincsen benne, viszont alapvetően nem érzem nem érzem a sört a helyén. Tehát a megjelenésen nagyon sokat kellene csiszolni ahhoz, hogy ez bécsi ászok legyen. Lehet, hogy érdemesebb lenne éltípusú élesztővel megnyomni egy bitter irányba, mert akkor lehetne ennyire ködös, viszont akkor ugye buknák a marketing oldalt, mondván, hogy az osztrák-magyar monarchia kedvenc söre. Na, ugorjunk a következőre, ígérem, ott kevesebbet fogok beszélni. Bár te, kedves néző, lehet, hogy pont azért vagy még velem, mert ilyen sokat beszélek. Nézzük. Ő egy blond lesz, tehát egy belga single. Ugye a single az, aminek a köznyelvi neve a blond. De biztosan az, mert rajta van a hátulján, hogy a típus Európa egyik legendás sörének számít már a középkor óta, különösen nagy tradíciókkal bír, Belgiumban. Tehát egy belga blond lesz az. Nem tudjuk meg ennél sem, meg az előzőnél sem, hogy milyen maláta, milyen komló, milyen élesztő van benne. Úgyhogy nézzük. Itt annyit tudok még mondani, de lehet, hogy az előző volt. Igen, az előző valami Bajor sörversenyen bronz kategóriát kapott, és én is azt látom helyén valónak. A megjelenésén sokat kell még annak dolgozni ahhoz, hogy az ezüst vagy arany legyen. Na nézzük a blondot. Ő mocskosul fut. Na, akkor egy zsepi. Ezt most nem vágom ki nektek. Annyi szerencsére nem futott ki, hogy most az egész asztalt föl kell ilyen takarítani, mint néha-néha. Most egy fél zsebkendő elég volt hozzá. No, akkor lássuk, hogy mit mutat a blond.
hát habja az nincs. Pedig alkoholban 6,4-es mondjuk, az kicsit erős blondnak. Ugyanaz a ködösség jellemzi, mint az előző bécsi ászakot, egy kicsit talán sűrűbb. Illatában szépen jön az almás körtés vonulat. Sőt, nagyon finom, komplex az élesztő. Mert amilyen erre nagyon kíváncsi lennék, hogy melyik élesztő, mert egyszerre van jelen az almás körtés észteresség, és ez a mélyebb, aszalt szilvás, aszalt gyümölcsös észteresség is. Van egy kis ilyen finom, piros meggy illata, egy kicsit vasas. Úgyhogy ugyanakkor megvan ez a mézes édessége is. Kíváncsi vagyok, kandiscukor van-e benne. Nincsen benne. Na nézzük. Még egy kis szegfűszeg. Szegfűszeget érezni belőle. Kicsit oda tapad az ember nyelvére. Tehát van egy kis teste. Ez lehet, hogy lehetne könnyebb is. Ugye a blond az alapvetően egy pilzeni alap. Ha megnézitek a BJCP-t, az alapanyagokat, amiket használni szoktak, vagy megnéztek egy receptet, ez igazából egy csepp pilzeni belga élesztővel. Na most a szín az már ennél sokkal több. Tehát, hogy ennek sokkal világosabbnak kellene lennie. Ez így megjelenésében már egy majdhogy nem félbarna sör az én szememben. Ami nyilván arra utal, hogy vannak benne karamellmaláták, csak az észterek elnyomják őket. De ezen karamellmalátás ízek azok, amiket az észterek nagyon szépen tudnak becsomagolni ezekbe az aszalt gyümölcsökbe. Egy kicsit kilóg az alkohol az illatából, de a legnagyobb bajom vele igazából az, hogy nincsen stílusban. Maga a sör nem lenne rossz, de 3 sörnek a mesdjéjén van, a single, a dübbel és a trippel határán, és egyik sem, de mindegyikből tartalmaz kis szilánkokat. Úgyhogy ő sem lesz sajnos a kedvencem. Igazából kíváncsi lennék, hogy milyen más kőszegi sörök vannak még. Én a Spárba csak 2 láttam egyelőre, de ha szembe jön egy másik az utcán, akkor le fogok rá csapni, és meg fogom őt is kóstolni. Ez volt a Sördoktor mai adása ugyanakkor. Találkozunk valamikor legközelebb, egy csomó videó van még elmaradásban, de igyekszem majd azokat is hozni szépen lassan. Addig is, sziasztok!